Püspökladányváros önkormányzata október 3-án megnyitotta a Sáréti termékek boltját a Rákóczi utca 6 szám alatt. A helyi vállalkozások által felújított és 2021-ben a Zöldváros kialakítása Püspökladányban című topos projekt keretében átadott épületben a bolt mellett egyéb szolgáltatások is helyet kaptak. A részletekről Vadász Ferenc alpolgármester tájékoztatta televíziónkat. Nem rövid folyamat előzte meg, az biztos. Tehát hosszú időn keresztül zajlott a régi TOP projektnek a megvalósítása. Ez az úgynevezett zöldvárosos projekt, aminek részét képezte a Rákóczi 6 szám alatti épületnek a felújítása és korszerűsítése. Itt működik egy mosoda, egy varróüzem, és a most, ahogy említettük az előbb, egy október 3-án megnyílt bolt. A boltunknak a neve Sáréti termékek boltja. Ez már félmjelzi azt is, hogy nem csak püspökladányi termékekről van szó, hanem kooperálunk a környező településekkel, ugyanis ezek a termékek a speciális közfoglalkoztatási program keretében, a Start Munka Minta program keretében kerülnek előállításra. Mondhatom, hogy kiváló minőségű termékekről beszélünk, és a környező településeken is működnek ezek a programok, ahol szintén kiváló minőségű termékekkel találkozhatnak a helybeli lakosok, és azt találtuk ki, hogy miért is nem mutatnánk meg a más településen kínált termékeket, hiszen azok is nagyon színvonalasak. Ezekkel is fognak találkozni a kedves vásárlók. Jó szívvel ajánlom mindenkinek, hogy ezt tegye is meg, látogasson be az üzletbe, és győződjön meg arról, hogy milyen színes választék van itt a boltunkban. A Sáréti termékek boltjában a lakosok megvásárolhatják az önkormányzat Start közmunkaprogram keretében működtetett száraz tészta és süteménykészítő üzemében készült termékeket, úgy mint a 8 tojásos száraz tésztát, fürtőjásból készült száraz tésztát, fürj és tyúk tojást, sós és édes süteményeket, valamint a varró műhelyben és asztalos műhelyben készült termékeket. A száraz tésztától kezdve egészen a gyeprácsig majdhogy nem mindennel találkozhatunk. Található a száraz tészta asztalos üzemünkben előállított virágládák, virágtartók, a varró üzemünkben előállított különböző babakelengyék, amelyek nagyon kapósak, tehát nyilván nekünk is tetszett a termék maga, de úgy látszik, hogy keresik is ezeket az árukat a kedves vásárlók. Vadász Ferenc elmondta, a termékek eladásából származó bevételt az önkormányzat a Start közmunkaprogramba forgatja vissza. Már 50 000 forint fölött is jelentkezett a napi bevétel, és ez azért nem rossz. Tehát bizonyítja azt is, hogy ezek az árucikkek jók, valószínűleg versenyképesek is, hiszen az árak megállapításánál, meghatározásánál is figyelemmel voltunk arra, hogy tényleg megérje ide belátogatni a vásárlóknak és innen vásárolni ezeket a termékeket. Amennyiben már meggyőződnek arról, hogy tényleg jó minőségű termékekről van szó, akkor meg bízunk abban, hogy vissza is térnek. A haszon, ami ebből a termékértékesítésből származik, az visszaforgatásra kerül a közfoglalkoztatás programba. Ez egy ilyen szabály, de nyilván mindig lehet továbbfejleszteni akár ezt a frissen, újonnan megnyitott boltot is. Mi arra törekszünk, hogy az árukínálatunk is minél választékosabb legyen, minél színesebb skálán mozogjon, és a vevők szeressenek ide betérni. A Sáréti termékek boltja hétfőn, szerdán és pénteken 8-tól 12 óráig, kedden és csütörtökön 13 órától 17 óráig várja a vásárlókat.